Zoom-on keresztül beszélgetek a fesztivál igazgatójával és tulajdonosával, Oszkolyakab Natáliával. Szia, jó estét! Sziasztok! Elképesztően sok programmal készültök idén és a fesztiválozóknak a művészetek völgyében. Hogyha minden igaz, ez a bűvös szám 2200, hát ezt szerintem felsorolni is nehéz és megegyezni is, viszont most mégis arra kérnélek, hogy azért néhányat a fellépők közül, a programok közül emelj ki nekünk, ki mindenkivel lehet majd találkozni. A panoráma színpadon a megszokottakhoz hasonlóan a magyar könnyűzenei széna nagyjaival lehet találkozni. Visszatér hozzánk a Queen Bee, a Csík zenekar Presser Gáborral és Karácsony Jánossal egészül ki. A 10 éves születésnapját ünnepli velünk a Bagosi Brothers Company. A 20 éves Punani Masszív először jön, és egy igazi World Special akusztik programmal csillogtatják meg igazi zenei tudásukat. Lesz itt Belga Budapestben Csak neked kislány Margaret Island. A Cirque du Tokerben idén a Reszirkel társulat és egyéb kortárs táncosok mellé egyébként Zorán, Dés László és Kern András is eljön egy-egy zenei programjával. A színház színpadon lesz ismét saját bemutatónk, lesz természetesen Harcsa Veronika udvar, vagy Becsei H. Miklóssal is találkozhatunk a Pocket udvarban, illetve lesz Kaláka vers udvarunk, sok irodalom, tánc, könnyű zene, világzene, és egy igazi kulturális olvasztó tégely vár minket a művészetek völgyében július 21 és 30 között Kapolcs talján, Dörögd és Vigyárpetenben. Hát azt gondolom, hogy igen, impozáns volt ez a lista, amit most felvillantottál nekünk. Van azonban sajnos egy szomorú apropója is az idei fesztiválnak, ugyanis a közelmúltban elhunyt a fesztivál egyik megálmodója, Pallagi Anikó. Róla hogyan terveztek megemlékezni, és hogyan tervezitek továbbvinni az ő szellemiségét, az ő örökségét a jövőben? Pallagi Anikó találta ki társaival együtt az összművészeti modellünket, amit azzal is próbálunk ápolni, hogy azokat az alapértékeket abszolút megtartjuk, amikre ők is építkeztek, hiszen az elejétől kezdve ott van a komoly zenének is egy fontos szerepe, a kapolcsi, meg most már a Vigyántetendi templomban is, az éltető völgyben a helyi kézművesek, termelők is bemutatkoznak, természetesen segítjük a településeket is egész évben is, és hát nyilván a megnyitón is meg fogunk emlékezni Anikóról egy külön produkcióval, és hát évről évre. Ugye én tőle vehettem át a vezetői stafétát, 3 évet vele dolgozhattam, és csak remélni tudom, hogy egy picit is úgy jól csinálunk, mint ő. Biztos vagyok benne, hogy ez a sok program, amit most nekünk említettél, az őt is büszkeséggel tölteni el. Ahogyan az is, hogy ez a fesztivál folyamatosan fejlődik, folyamatosan újul és frissül, és ez a helyszínek tekintetében is így van. Ezúttal milyen új helyszínekkel találkozhatnak majd a fesztiválozók? A teljesség igénye nélkül visszatérünk hozzánk a Mókus udvar, úgyhogy egy nagyon pici, de fantasztikus lelkiségű udvart láthatunk, lesz néprajzi múzeum kitelepülés, illetve a közlekedési múzeum is velünk tart majd. Emellett az egyetemi udvaron a Liszt Ferenc Zeneakadémia és a Táncművészeti Egyetemi tanáraival, meg diákjaival találkozhatunk, illetve a Gyermekvölgy gyermekprogramjainak gazdagításaként egy igazi új gyöngyszemmel a családi kultúrtérrel is bővült a gyerekprogram kínálatunk. Neked személy szerint is különleges lesz ez az idei év, hiszen te idén jubilálsz, kereken 10 éve vagy a fesztivál igazgatója. Te mit mondanál annak, aki mondjuk szeret fesztiválozni, szereti a szabadtéri programokat, de mondjuk eddig valami miatt a művészetek völgye még nem került be az ő látóterébe? Szerinted miben áll ennek a fesztiválnak az igazi varázsa? Az, hogy ez egy család, egy közösség, ezért igazából átadhatatlan így a tévén vagy rádión keresztül előtt ezt meg kell tapasztalni. És bizton tudom állítani, így, hogy 10 éve igazgatója vagyok a fesztiválnak, hogy eddig mindenki, aki eljött hozzánk, általában ott is ragadt. Sőt, több napra is, vagy akár, hogyha az első napon tévedt le, és csak annyi volt a szándéka, hogy egy koncertet néz meg, még van, hogy az utolsó napon is találkozunk vele. Köszönöm szépen a beszélgetést, érdemes lesz akkor tehát idén is ellátogatni a művészetek völgyébe. Nagyon szépen köszönöm, és sok sikert nektek a szervezéshez.